és tudom, Gabi, ez nálad is így van, nagyon azt látjuk, amikor tárgyalunk, hogy az emberek egyedül kóborolnak, benne vannak egy üzletben, van termékük esetleg, de magukra vannak hagyatva, és itt jött be az, hogy üzletfüggetlen csapatunk van, ami azt gondolom nagyon fontos ma, hogy legyen egy összetartó erő itt az interneten is. Igen, ezt jól mondod, nagyon fontos, hogy legyen összetartó erő, és tényleg nagyon sokan vannak, akik csak kóborolnak és keresgélnek így az online világában, és múltkor is volt egy olyan megbeszélésünk, ahol a hölgy nagyon bizonytalan volt, nem tudta, mindenbe belekapott, és a lényeg az, hogy az ember nagyon sokan álmodoznak ellátni valamit, de amikor ott van előttük a lehetőség, nem teszik meg, valamiért megijednek, és nem tudják igazából, hogy miért félnek, miért ijednek meg. Régi emlékek, talán rossz beidegződések, de a legtöbb ember elhalasztja a lehetőségeket. Nem fogja meg a lehetőséget, nem kapja meg, tehát nem ragadja meg igazából, és tényleg az történik, hogy lepereg az élete, és nem csinált semmit, nem történt vele semmi, és minden elmaradt mellőle. Én azt kérdezném meg itt tőletek, akik itt bent vagytok, mit tettél meg eddig az álmodért? Mertél-e cselekedni? Mertél-e tenni érte? Írjatok csak ide nyugodtan, hogy kinek valósult-e már meg valami, vagy tettél-e már az álmodért valamit? Ugye, tehát sokan vagyunk úgy, hogy tényleg keresgélünk, szeretnénk megvalósítani a dolgokat, és ahogy telik, múlik az idő, egyszerre csak azt látod, hogy hoppá, itt volt valami, tehát hogy tudsz megismerni valamit úgy, hogy belekezdesz, belevágsz, elindítasz valamit, és igazából akkor történnek meg a dolgok, akkor valósulnak meg ezek az álmok, amikor cselekvésbe teszed be ezeket, amikor elkezdsz cselekedni, mert a halogatás az lesz, hogy majd, az sosem fog eljönni, és amikor itt van a lehetőség, a most, azt ugye meg kell ragadni. És én is, amikor láttam, hogy a Tündi, ugye hát tavaly, amikor elkezdte ezt az üzletet, én láttam rajta a változást, láttam azt, hogy mennyi minden történt vele, és egy ideig bevallom, én is nézegettem, figyelgettem őt, és volt egy pillanat, amikor azt mondtam, na jó, ha neki is megy, akkor nekem is megy, és én is meg tudom csinálni, és itt vagyok, és csinálom, és nagyon sok mindent elértem már ebben, minden téren, a Theta Healingben, a kineziológiában, mint a moksacseppekben, valamint itt ebben az Empower Networkben is rengeteg dolgot, és az életem is nagyon sok mindenben változott. Tehát nem csak az üzleti téren fog változni az életed, hanem minden szinten elkezd változni az életed. Mindenhol megváltozik, és meglátod azokat a lehetőségeket, és észreveszed magadban, hogy eddig mit nem tudtál megtenni, mi az, amiért hátráltattad magadat. És az van a csodálatos, hogy erre te rájössz, és felismered a hibáidat, amik nem is igazából hibák, hanem olyan dolgok, amik benned voltak, és nem tudtál eddig kitörni, de itt megvan az a lehetőség ebben a csapatban nálunk, hogy ki tudjál törni, és meg tudjad valósítani az álmaidat. Azt szeretem ebben, hogy bárki csatlakozik hozzánk, mindig egy színes egyéniség. És hogy is mondjam, úgy fejlődik a csapatunk, és mindig egy kis puzzle darab, egy kis új lendület, egy kis új szín, akár nő, akár férfi, bármiben dolgozik, mindig színesíti a csapatunkat, és igenis kell, hogy az ember cselekedjen. Higgyétek el, és azt gondolom, hogy az emberek ma, valljuk be, hát az anyagi helyzet nem valami rózsás Magyarországon, és mindenki keresi azt, hogy tényleg minimális befektetéssel olyan dolgokat kapjon, aminek ugye van értelme. Amikor én azt mondtam, hogy belevágok ebbe az üzletbe, és már ugye az előbbiekben elmondtam nektek, hogy mennyi érv szólt amellett, hogy én ezt elkezdtem, azért fontos volt, hogy anyagilag mennyit kell nekem ebbe befektetni. Én azt mondtam, hogy hát kockázat mindenben van, miben nincs, kimegyek az utcára, mindenhol van kockázat, és ugye hát nem mindegy, hogy mennyit fektettek be, és azt mondtam, hogy ha ez első körben havi $25, akkor jesszusom, hát mennyi minden másra el lehet azt költeni, nem dohányzom, nem iszom, sorolhatnám még mit nem csinálok, akkor már annyit költsek magamra, hogy az álmomat, a víziómat egy kicsit megtámogatom, és nézzük meg, hogy mi ez az üzleti felület, amit én létre tudok hozni itt az én termékemnek az interneten. És amikor a tudáscsomagra került a sor, és azt mondtam, itt a David Woodnak ugye a marketing anyagát néztem előtte, és azt mondta, hogy figyelj, $100, mennyit fektettél be életedbe eddig a tudásba? És hogy elgondolkoztam, hogy emberek egyetemekbe, főiskolákba több milliókat fektetnek be,
és utána nincsen munkahelyük, nincsen állásuk. A fiatalok nem tudnak elhelyezkedni. És azt mondta nekem, hogy $100, és én azt mondtam, hogy igen, ez nekem kell. És ott volt mellette a 14 nap visszafizetési garancia, mondom, hát akkor nem, hát ilyen nincsen, hogy ennyi minden pozitív legyen egy helyen. Mondom, jó, akkor valahol az embernek van egy hite, hogy bevonza azokat a dolgokat, ami a víziónak a létrehozásához ugye szükséges. És amikor meghallgattam az Innen Circle anyagokat, és ugye mi már beszéltem róla, ugye, hogy Gabival rengeteg ilyen tréninget tartottunk is, meg vettünk is részt, és akkor azt mondtam, hogy igen. A magyar embernek erre van szüksége, mert túl sok az elmélet. Túl sok a jegyzetelős tanfolyam, túl sok a könyv, túl sok a spiritualitás, túl sok a titok, meg tudjátok, hogyan tanuljuk meg egy videóból azt, hogy legyünk teremtők, meg hogy stb. És azt mondtam, hogy akkor ennek itt most véget kell vetni, és ezt gyakorlatban kell megcsinálni. És elkezdtük megcsinálni. És akkor jött a Gabi, és akkor elkezdtük együtt megcsinálni, aztán jöttek mások, sorban szépen, aki mindenki változni és fejlődni akart, és azon megváltozott az életünk. És azt mondtuk, hogy akkor ez az. Ez az, ezt megtapasztaljuk, próbáljuk továbbadni, hál' Istennek egyre többen érdeklődnek, egyre többen ébrednek, és az internetre óriási lehetőség. Nézzétek meg, hányan beírtátok, hogy honnan vagytok. Ha nincs az internet, én nem ismerlek itt ma benneteket, akár még csak nézőként sem. És lehet, hogy holnap üzlettársak leszünk, barátok leszünk, bármi. Tehát óriási lehetőség az, hogy az ember kapcsolatokat, üzleti kapcsolatokat teremtsen, és ezt nem szabad a mai világban ezt kihagyni. Minden üzlet befektetéssel jár, ahol hány emberrel találkoztunk, meg látjuk a hirdetéseket, hogy ingyen. Gyerekek, most semmi nincs ingyen. Nincsen. Annak nincsen értéke. Kell, hogy az emberben legyen annyi önbecsülés, hogy valamibe belefektetek minimálisat, és akkor azért tudom, hogy tenni fogok, mert nem azért veszem meg, hogy kidobjam az ablakon, vagy ott legyenek a hanganyagok a gépemen, és akkor majd 30 év múlva előveszem, nem. Egyszerűen értéke van annak, amit itt megvásárolsz, mert el akarod érni azt a víziódat, amit te kitűztél magad elé, és ehhez kapsz segítséget, és az ember merjen segítséget kapni, mert higgyétek el, rengetegen kószálnak egyedül, de csapatban mindig sokkal könnyebb előbbre jutni.